Már többször beszéltünk, több alkalommal az IBC tartályokról, amikre ugye lehet jelentkezni, és meg lehet pályázni, és akkor egy bizottság odaítéli a jelentkezőknek alkalmasint. Igen, a történet úgy kezdődik, hogy nyár van, és nyáron kevés az eső, amúgy pedig a bőven lehulló csapadékot pedig célszerű felfogni, és rendeletünk is szól arról, hogy mindenki a csapadékvizet azt inkább igyekezzen a saját területén elszikkasztani, ami később jót tesz a talajnak, és természetesen nem terheli az árokrendszert, az árkokon keresztül nem folyik le villám gyorsan a területről, aszályt és ilyen vízterítetlenségi problémákat okozva a kertekben meg a területen. Ennek elősegítésére korábban egy pályázati lehetőség, egy EU-s pályázati lehetőség volt ilyen víztartó tartályoknak a megpályázására, amit bekötve a csatorna rendszerbe, akkor egy ilyen komplett, ilyen kis vízgyűjtő működtethető, és ennek az a haszna, hogy vízszegény időben, akkor ez a víz felhasználható locsolásra. Most éppen ugye amiért is beszélgetünk, egy már megnyert IBC tartály előtt állunk, ami már ugye be van kötve a rendszerbe. Így van. Az odaítélésének a bírálati szempontjai azok voltak, hogy meg kellett körülbelül határozni a pályázónak, a lakosnak, hogy hova szeretné eltenni az IBC tartályt, és hogy ez hogyan köthető be később a csatorna rendszerben, mint hogy látjuk ennél a kihelyezett tartálynál is, hogy az eső csatorna ebbe vezet, és egy túlfolyón keresztül pedig, ha esetleg és amennyiben ez az 1000 liter víz több kerül bele a csatornarendszeren keresztül a tartályba, akkor az elfolyik szépen gazdagítva, elszikkad a terület többi részén. Tehát az ilyen módon is hasznosul. Na most azt tudnunk kell még, hogy az 1000 liter most sok vagy kevés. Hát nagy esőkor bizony ez adott esetben kevés is lehet. Gondoljunk arra, hogy 1 mm földréteg átnedvesítésre, 1 négyzetméteren 1 liter víz szükséges. Általában olyan 5-6 centire jó volna, hogyha átnedvesedne a föld, ez a kedvező a növényeknek, ami jelen esetben négyzetméterenként 50-60 liter vizet eredményez, vagy szükségeltetik ennek az eléréséhez, és egy ilyen tartályban, egy 100 négyzetméteren az 500-600 liter víz, és egy ilyen 1 köbméteres 1000 literes víztartály tulajdonképpen 200 négyzetméterre elég. Tehát ha nem is tökéletes a dolog, tehát nem is hasznosul minden esővíz, ami adott esetben egy nagyobb záporkor lejön, mindenképpen hasznos, mert legalább 1000 litert meg tudunk menteni attól, hogy meg tudtunk menteni későbbi felhasználásra. Igen, és ugye ahogy ezt így most tapasztaljuk mostanában, már az esők ugye nem szép, csendes esők, hanem komoly felhőszakadások formájában érkezik. Így van, és akkor aztán valóban minden elárasztódik, az összes olyan leburkolt terület, az összes út, kerti burkolat, ami háztetőkről lecsurgó víz, ez mind elfolyik, és adott esetben sártengerré változtathatja a környezetünket. Ez egy sajátosság, amire az alkalmazkodás még csak most fog elkezdődni, én úgy érzem. Ez a tartály nem teljesen alkalmas ennek a kiküszöbölésére, vagy a teljes mennyiség felhasználására, viszont a fokozatos elszikkasztásra, a fokozatos esővíz elhasználására mindenképpen alkalmas. És hát a növények, ha még van kiskerti művelés, van zöldségtermesztés, akkor a növények locsolására mindenképpen ezerszer jobb, mint ha a közű vízműhálózatról vennénk a vizet. Hát annál mindenképpen jobb, és ugye egyébként is tudjuk, hogy az esővíz az egyik legjobb a növényeknek. Igen, összetétele, lágysága az mindenképpen jó a növényeknek. Azért is fontos erről beszélnünk, mert ugye nemrég a minap jártunk
az Aulik utcában és a környékén, és ott azért eléggé szépen látszik, hogy egy ilyen felhőszakadás az utána mit tud csinálni. Így van, hát ezeket a gócpontokat kellene valamiképpen felmérnünk, és valami megoldást találnunk ránk, amire vannak megoldások, például lejtőirányban elhelyez olyan küszöböket, meg egy kisebb elszikasztókat, amik felfogják a vizet, késleltetik annak a lezúdulását a területről, vagy ha olyan helyekbe köthetők bele ezek a vízfolyások, a burkolt felületről való vízfolyások, mint az esőkertek például, ami ilyen szivacsként működik a földben, hogy felveszi a vizet, majd később leadja a növényeknek. Tehát ez mind olyan módszer, amivel egyrészt most ismerkedünk, másrészt viszont hosszú távon megoldhatják ezeket a víz elvezetési problémákat. Ennek a támogatására jött az önkormányzat. Ugye említettem, hogy korábban egy Európai Uniós pályázat volt, viszont látva a jelentkezések számát, úgy döntött az önkormányzat, hogy a környezetvédelmi alapból tovább folytatja ezeknek a tartályoknak a beszerzését és kiosztását. És mivel még mindig van lehetőség arra, hogy mindig látjuk az érdeklődést, ezért nem sokára ismételten pályázatokat fogunk ilyen tartályok magánkézbe juttatására előkészíteni és kiírni. Ami pályázati követelmények, azok viszonylag egyszerűek, hát ugye említettem, hogy a fényképet ahova szeretné tenni a tartályt, a célt, hogy mit szeretne ezzel elérni, hogy ő felfogja az esővizet, az néhány mondatban kell esetelni, illetve be kell fizetni egy bizonyos összeget, és vállalnia kell, hogy ez 3 évig után követhető ez a tartály. Tehát nem rombolódik el, nem viszik el, stb. Tehát lényeg az, hogy hosszú távon gondolkozunk. Akkor, ha jól értem, akkor ezek szerint ez az akció, ez sikeres, mert sokan jelentkeznek rá? Igen, sikeresnek mondható, így van. Megnyugtathatjuk az embereket, hogy nyugodtan jelentkezzenek, mert tartály mindig lesz. Így van, hát annál is inkább, mert az érdeklődés gerjeszti majd azt a készet, hogy akkor vegyünk még tartályt, hiszen ha ennyien toporognak a küszöbön, hogy szeretnének vinni tartályt, akkor nyilvánvalóan ezt meghallgatja az önkormányzat, és hát mivel az önkormányzat magunk vagyunk, akkor az igény kielégítésére is mindenképpen fogunk lehetőséget keríteni. Ugye, és itt akkor egy gondolattal erejéig visszatérhetnénk egy szintén régebbi beszélgetésünkre, ugye, hogy mennyire fontos, hogy és most az esővíz kapcsán is újból felvetődik, hogy mennyire fontos, hogy az emberek a ház körül ne betonban és kőben gondolkodjanak, hanem mondjuk zöld takaróban. Igen, ez nagyon fontos, bár ez részben olyasfajta belátás kérdése, amit hoz magával az ember. Tehát, hogyha beton dzsungelből szabadult ki, akkor nem biztos, hogy neki nem kellemes a leburkolt gépkocsi beállóra tenni a napozóágyat, mondom, vagy gondolom, és hogy akkor megelégszik azzal néhány fával, amit örökölt vagy elültetett a telkén. Nem is gondolva arra, hogy egy ilyen zöld felület, egy zöld ajzat, amit egy fű vagy egy jól kezelt terület jelent, az Celsius fokokat jelent a hőérzetben, és mindenképpen egy jobb, kellemesebb emberi körülményt biztosítana. Ehhez nagyon fontos az, hogy a saját kertünkben is legyünk kicsit terszerűek, és gondolkozzunk a csapadékvízre, gondolkozzunk a növényekben, gondolkozzunk abban, hogy mit eszünk, honnan eszünk. Tehát ez egy ilyen komplex kör kialakítható mindenkinek a saját portáján. És miután ugye senki nem kertésznek születik, de lehet belőle, ehhez akkor az ehhez fajta gondolkodásmód változáshoz akár tanácsot és segítséget is kérhet. Így van, megfertőzhet az ember ilyen hasonló zöld gondolatokkal. Pomázon nagy örömünkre működik egy pompáskert nevezetű közösségi kert, ami egy érdekes fogalom, ahol az amatőrök láthatják el a saját konyhájukat adott esetben, hogy hozzájárulnak a konyhájuk ellátására zöldségfélékkel. Ez egy zöld sziget, ahova be lehet jelentkezni, és lehet
helyet bérelni. Természetesen, hogyha erre nagyobb igény van, és eljut hozzánk ez az igény, akkor több ilyen kezdeményezés mögé odállunk. Most például lesz egy tankert projektünk, tehát sokféle ilyen területhasznosítási lehetőség van, mindez attól függ, hogy mennyire van igény rá. Az igényt pedig hát jelentkezéssel vagy úgy, hogyha megkeresnek minket, úgy tudjuk felmérni. És ugye azt sem utolsó szempont, hogy esetleg van egy IBC tartályunk. És ha még ez tartozik egy IBC tartályunk, aztán a kör bezárult, mindenki happy, mindenki boldog, termelhetünk, jól élhetünk. Nagyon szépen köszönöm, hát akkor bízzunk benne, hogy ez az érdeklődés ez csak fokozódik, ameddig csak lehet, és bízzunk benne, hogy az önkormányzat akkor győzi majd tartályokkal, és Pomázon minden háztartásban IBC tartály lesz. Ez nagyon jó volna, igen, a jövőben. Ez egy szép feladat.